köszönöm szépen, hogy ennyien összegyűltetek ezen a késős időponton, illetve szeretném köszönteni a zsűri megjelent tagjait. Ennyi minden meg, hogy bemutatok, azért én Szabó Áron vagyok, 5. éves orvostanhallgató. Az én témám egy kohorc vizsgálat lenne, amit a Sziget Fesztiválon végeztünk, toxikológiai témakörben. Bevezetésképp összegezni, hogy miről fogok beszélni. Először is bemutatnám a kutatócsoportot, akik részt vettek ebbe a munkába, aztán fölvázolnám az egész esettanulmánynak a célkitűzését, majd a vizsgálandó célcsoportot, aztán rátérnek a vizsgálat menetére, különböző klasszifikációk, minden misztikus dolog, aztán felállítanak a hipotéziseinket, ezeket gyorsan megmondanénk, majd levonnánk a következtetéseinket, aztán összefoglalom nélkül elbúcsúzni. Hadd mutassam be a tímet, amit látok, ez egy multidisziplináris csapat, egészen a Pesti Konkurens Egyetem hallgatójától kezdve, a jogi tanácsosan át, a lódoktorig, aztán van olyan, aki semmihez sem értett, és mégis mindenhez, egy szabadúszó személyével, van egy biológus jelöltünk, illetve szerint személyen, mi hatan egy egész hetet töltöttünk együtt, bírtuk egymást, néha kicsit jobban, néha kicsit rosszabbul, körülbelül 480 órát dolgoztunk le összesítve, és hát több-több ezer esetet láttunk, amiről majd itt szó lesz. Magának a vizsgálatnak célja az az lenne, hogy fogjuk az embert, és kiragadjuk az ilyen konvenciókkal teli világból, úgymond visszahelyezzük őt a természetes környezetébe. Ezt a környezetet megturbósítjuk egy kis SBP keverékkel, remélem ismeri, tehát az SBP a sörborpálinka, és megvárjuk, hogy a rendszernek beálljon az egyensúlya az ember, sörvegyen a normális állapotát, és így tudjon létezni. Amiket figyeljük, ugye ezt szeretném most így megfigyelni, mi nem csinálunk semmit, csak figyeljük. Az lenne, hogy az emberállat hogyan vadásza le táplálékát, aztán figyelni a cirkadián ritmusát, hogy ez hogy változik, hogy borul, mit csinál, és legvégső célkitűzésünk az, hogy a mulatást, mint választott életformát nézzük meg. A helyszín és az időpont, amint már említettem, a Sziget Fesztivál, az adatgyűjtés az körülbelül egy hetes folyamat volt, míg az adatfeldolgozás az elmúlt 48 óra szüleménye, kevés alvással, így hát az előadás eléggé hevenyészet, spontán, kicsit ilyen, kicsit olyan. Vizsgálat alanyjának! Jöttenének a Sziget lakók, akikből több mint 60 ezer példány keresik ezt a helyet. Egészen láthatjuk, hogy fiataltól, idősig, nőtől, férfi, aztán nem is tudjuk elkülöníteni, hogy melyik a melyik. Mindenki szerepel, tehát egy reprezentatív anyagot láttunk magunk előtt. A vizsgálat menetéről azt annyit szeretném mondani, hogy ezt a 60 ezer ember két felosztottuk. Az egyik fele kapta az SBP diétát, reggel, délben, este kumbusás helyett. A másik csoport, a placebo pedig, hát nem mondanám, hogy egy ilyen kontinentális étrenden, de valamennyire az elvegetáláshoz megfelelő élelmiszer mennyiséget kapott. Na most, nézzük meg az eredményeinket, ugye elláttuk őket a napi táplálékkal, hogy mit műveltek. Nézzük a placebo csoportot. Először azt hinnénk, hogy bennük van valami rendellenes, de nem. A legfontosabb ismertető jelei azok, amiről viszonylag rendezettek néz ki, ott hiányzik valami, még belőle. Felszerelésük az hiánytalan, értelmet az alatt, hogy sátor a gazdagabbaknak, természetesen hálózsák a szegényebbeknek, hátizsák a legszegényebbeknek, de mindenkinek van valami felszerelése, illetve hogy a pihenési szokásoknál látjuk ezt a fészek rakási rituálét, azért előttem meg, mert ebben nagyon fog különbözni a másik két csoporton, tehát ők úgymond időt és energiát pocsékolnak arra, hogy megágyazzanak, elkészítsék a maguk kis vackát. Illetve a legutolsó pontban az, hogy mindig van náluk pénz, ezt majd meglátjuk, hogy az SBP csoport csúnyán ki is fogja használni. Ha nézzük az SBP csoportot, hogy miben különbözik a
placebo csoporton, itt a viselkedésbeli eltérésekre hívnám fel a figyelmet, és a klasszifikáció, ezt kérem mindenki jegyezze le, mert ez éppen a legfrissebb ajánlás. Ugye osztályozhatjuk enyhe, közepes és súlyos fok, ura a viselkedésbeli eltérés, attól függően, hogy milyen dózisú SBP-t pittik be az adott páciensban, mellékkel táborán mutatja. Nézzük az enyhe. Az enyhe hatalmának a terminus technicus, szóval az artista, rá az jellemző, hogy fittyet hány Newton Newtonra, játszik a gravitációval, és ő a szigetnek a bohóca. Most ő is azt gondolja magáról, hogy vicces, néha nem az, de amint az ábrán látható, az analógia megfigyelhető, főleg a SBP csoport hímtagjainál, hogy különböző szertartásokkal próbálják magukat fölhívni a női egyedek figyelmét. Lépjünk egyel tovább a következő súlyossági fokra, mert valóban. Azt kell tudni, hogy ők azok, hogy mindent bevállalnak. Gyakran játszanak szerepeket, ők lehetnek a sziget mulandulás, kaméleonjai esetleg, és önjáróak. Ez néha baj, mert őket szoktuk olyan helyeken megtalálni, rótkerítés, Dunapart, toj-toj-vécé. Végül lenne a legsúlyosabb csoport, amit a szakirodalom csótánynak hív. Náluk azt kell tudni, hogy bárhol, de ezt nem hittem, bárhol elfekszenek, tehát lehet a színpad alatt, forgalmas úton. És az elfekvésnek a pozitúrája az, ami nagyon fontos, hogy mindent láthatunk a magzatpóztól, ez az összekucolódó Krisztus pózi. Bármilyen felvehetnek, SBP mindig található valahol a környezetükben. Öltözetük az vagy felül, rosszabb esetben alul hiányos, és mindig átlásokat tapasztaltunk, hogyha próbálunk felül kommunikálni. Előszeretettel úgy mondják, hogy a szaturnuszi nyelven, tehát egy ilyen torokból jövő öltözet. Ez nehezen megfejtető, bár szintállalnak dolgozni. Na most, ezek lennének az úgymond archetípusai, az SBP csoport. Nézzünk egy-két kiemelt esetet, meg tudok sietni, mert lehet, hogy kevés ez az idő. Ez az ábrán azt látjuk, hogy két külön egyet ugyanazt a pozíciót veszik föl, bizonyos mennyiségű SBP expozíció után. És itt tehetjük fel az első hipotézist, hogy ez valami kollektív tudat lenne, ami ilyenkor megjelentkezik nem? Következő eset, ismételtem valami nagyon-nagyon bizarr. Az SBP csoport szereti a táplálékát elhelyezni. Szóval a biológiában, mint a mókusok is, mindig rejtegetik a diót, hát az SBP csoport így rejtegeti lábbelijébe az alkoholt, nyilván próbálván távol tartani a placebót attól, hogy megszerezze. Kérdés az, második hipotézis, hogy ez funkcionális vagy rituális. A harmadik eset, csoport viselkedése, itt az látszik, hogy most segítenek. Megvan benne a szándék, és egy külön veszközel egy fa létszel, majd megdúcolva társadalmat, mondaják stabilóra a fekvő helyzetre hozni. Szerencsétlen. Na most, ha nincs a csoport, akkor az egyén fölfogja. És izolálódik. Keresik egy nyugodt helyet, ahol békében el tud vonulni, ahol kellemes, zajmentes, illatos, és ő itt találja meg a pihenését. Na most itt történt velünk egy kis malőr, ugyanis megindult a lemorzsolódás, ugye mi is áldozatává váltunk a saját kísérletünknek, hogy egyik csapatunk elhullott, és a jogi tanácsos, innentől kezdve nem lehetett a kísérletet etikusan tovább folytatni. Látjuk nála is ugye az SBP jeleit környezetében. Aztán folytatódott a lemorzsolódás, a kutatócsoport egyre fáradtabb lett, megint ugye betudható az SBP-nek, ugye már 7. napon vagyunk, és aztán jött a vég. A mi végünk, amikor is az SBP tárolónak megtalálták a kulcsát, fogyasztottak, és hát egyedül én maradtam. Én maradtam azért, hogy ezt a történetet elhozzam nektek, elmeséljem ezt a történetet nektek, és hogy mindannyian levonjuk belőle a konzekvenciát, szórakozni jól. Köszönöm szépen!
példatisztelt előadott, hogy az SBT keverék szakirodalomban a humanoid létformákra leírt hatásait. Néhány szóban az vezessen hatással. Nagyon szépen köszönöm a kérdést, nem tudod rá azért saját hangeréből válaszol, nem egyéb még telik rá. Az SBP humán speciesre gyakorolt hatásai legjobban Karcsi bácsi és társai cikkében olvashatjuk, ezt általában a Laci kocsmában közünk le. Azt mondja az SBP, hogy ez egy három komponensű anyag, sör, bor, pálinka, nagyon fontos először is a vegyítés, hogy milyen arányban alkalmazzuk, nem mindegy, a arány ahhoz, hogy milyen hatást fogunk elérni. Minél több benne az S, annál több lesz például az illemelységre való kifáradásnak a gyakorisága. Minél több benne a B, főleg a VB, annál nagyobb az esélye annak, hogy egy ilyen livid elszíneződés előtt meg periodálisan. Illetve minél több benne a P, annál valószínűbb az úgynevezett guggolós jelenség, és mi a guggolós pályára hamarabb üszle, mint gondolnád. Nem tudom, hogy megfelel-e a köszönöm. Még minden normális kérdékeit a közösség is kérdezhet. Esetleg valaki? Na. Vagy mindenki tisztában az SBP-t, mert egy hatásolóban is kihagyatkozik.